Semeti 5-ös. Beleszólam írásai, Semeti 5-ös. A lisma az egy felébresztés felülről, és miért van szükségünk egy felébresztésre alulról? Igen, mondja Röv. Annak érdekében, hogy elérjük a lismát, az nincs az ember kezébe, hogy mindezt megértse, hiszen az az emberi elme számára megragadhatatlan, hogy egy ilyen dolog, hogy létezhet a világban. Mindez azért van, hiszen az értelem csak az képes megragadni, hogyha a személy elkötelezi magát a Tórában és a parancsolatokban, akkor elér valamit azon keresztül. Tehát valami önjutalomnak kell létezni itt, mert egyébként a személy kép bármire, hogyha nem kap jutalmat. Ehelyett ez egy ragyogás, mely felülről érkezik, mert a lisma, és csak az, aki képes ezt megízlelni, az képes ezt megérteni, hogy ez írva van ezzel kapcsolatban, ízleld meg és lásd, hogy az Úr az jó. Ennél fogva meg kell értsük azt, hogy miért van az, hogy a személynek tanácsot kell keresni azzal kapcsolatban, hogyan érheti el a lismát, hiszen végül is semmilyen tanács nem segítheti a személyt, és hogyha az Isten nem adja neki meg a második természetet, amelyet úgy nevezünk, hogy adakozás iránti vágy, akkor semmilyen munka nem segíti a szemét, hogy elérje a lismát. A válasz erre az, ahogy ezt a bölcseink mondták, hogy nem rajtunk van, hogy befejezzük a munkát, de az sincs megengedve, hogy ne dolgozzunk. Ez azt jelenti, hogy a személynek meg kell adni a felébresztést alulról, hiszen ezt úgy tekintjük, hogy egy ima, amikor alulról a felébresztést adunk, így az ima az egy hiányosság, és a hiányosság nélkül semmilyen beteljesülés nem jöhet. Ennél fogva, amikor a személynek megvan a szüksége a lismára, akkor a beteljesülés jön felülről, és az imára adott válasz az felülről jön, azaz, hogy a személy megkapja a beteljesülést a szükségletei számára. Ebből az következik, hogy a személy munkája az szükséges arra, hogy megkaphassa a lismát a Teremtőtől, de mindez csak egy edény és egy hiány formában történik, és mégis a személy soha nem képes a beteljesülést egyedül elérni, hanem az egy ajándék felülről az Istentől. Azonban az imának, egy teljes imának kell lennie, azaz, amely a szív mélyéről jön. Ez azt jelenti, hogy a személy tudja pontosan 100%-ig, hogy senki nincs a világban, aki segíthetné őt, kivéve a Teremtő maga. Mégis a személy honnan tudhatja ezt, hogy nem létezik más, aki segítheti őt, csak is a Teremtő. A személy ezt a tudatot csak is azáltal érheti el, amikor teljes erőfeszítést tett a teljes erejével, ami rendelkezésre állt, és mégsem segítette őt ennél fogva. A személynek meg kell tennie minden lehetséges dolgot a világban, hogy elérhesse mindazt, hogy a Teremtő érdekében dolgozzon, hogy mindent az Isten érdekében, az mennyek érdekében, és akkor képes a szíve mélyéről imádkozni, és akkor a Teremtő meghallja imáját. Azonban a személynek tudnia kell, hogy amikor erőfeszítést tesz, hogy elérje a lismát, akkor magára kell vállalnia, hogy teljesen csak is az adakozás érdekében akarjon dolgozni, minden megállás nélkül, azaz csak is adakozásért, anélkül, hogy bármit kapjon azért cserébe. És csak is akkor látja a személy, hogy a testrészek nem egyeznek bele ebbe az ötletbe, vagy ebbe az állapotba. És akkor ebből a személy képes egy teljes tudathoz jutni, hogy nincs más tanácsa, mint hogy kiöntse panaszát az Úr előtt, hogy az Úr segítse őt, hogy a teste beleegyezzen, hogy rabszolgává tegye magát a Teremtőnek feltétel nélkül, hiszen a személy látja, hogy nem képes testét rábeszélni, hogy az önmagát lenullázza teljesen. Ebből az következik, hogy kifejezetten akkor, amikor a személy látja, hogy semmilyen oka nincsen, hogy reménykedjen, hogy a teste beleegyezzen a munkába, hogy a Teremtőnek dolgozzon maga, a személy imája akkor már képes a szív mélyéről jönni, és akkor az imája elfogadásra talál. Eddig olvasunk. Ez érthető, mondja Rav? Igen, Benzi. Ima guf,
Hogyha a test, a személy megpróbálja a testét rabszolgává tenni a teremtő munkára, akkor mit jelent ez, hogy a személy a szíve mélyéről imádkozik, hiszen a személynek meg kell győzni a testét. Mit jelent ez, hogy imádkozom? Miért imádkozom? Ott a szív és a szív mélysége, a teljes szív az a guf, a vágy, a teljes vágy. És akkor ott van az a pont, ez a pont, amely összekapcsolja, és van egy pont benne, amely összekapcsolja a céllal, a szívem, tehát a pont. Oké, tehát akkor a szív mélye, az a szívem, tehát a pont. Én valamit akarok, de van egy bizonyos szikrám, egy bizonyos csomagom, amit el kell vigyek, és ez nem engedi, ez a csomag visszahúz engem, valamifajta súly visszahúz engem. Bár van egy szikrám, ami húzni akar a cél fele. Tehát ez a rész, a sematiban, meg ezek a levelek, ezek úgy beszélnek, minthogyha az ember és a teremtő közel lenne egymáshoz. Ez ugye Balaszulán beszél az érzelmekben, meg minthogyha az egyén közel állna, meg hogyha egyén irányítás lenne. Tehát ezek mind úgy hangzanak, minthogyha közel állnánk a teremtőhöz. Tehát akkor most, amikor a csoportban dolgozunk, vagy a környezetben, hogyan tudjuk lefordítani ezeket a leveleket és a cikkeket, hogyan tudjuk ezeket helyesen olvasni, hogyan nézzük ezt helyesen, mit jelent ez? Rav? A személynek meg kell vizsgálnia magát, mondja Rav, és el kell képzelnie maga számára, hogy vajon én valóban úgy mond, mint hogyha fantáziálgatnék, vagy csak elképzelek dolgokat, mint hogyha valami történne. Én szeretnék cselekedeteket végezni, amelyek teljesen csak is az adakozás érdekében történnek, magamon kívül, mindenki fele. Lehet, hogy azt se tudom, hogy kinek az irányában, és nem akarok semmit megkapni azért cserébe, csak hogy megismerjük, hogy én adakozom, és ebből kapok elégedettséget, és esetleg még akkor is, hogyha én nem tudom, hogy adakozom, még az is elég nekem, hogy nem valami jutalomért teszem azt, de ez már egy plusz dolog, ez már egy előre haladottabb állapot, de majd erről később beszélünk. De röviden meg kell vizsgáljuk magunkat, hogy vajon boldog vagyok-e adakozási cselekedetet végezni, azaz, hogy egy adakozási cselekedetben éljek, amely rajtam kívül van, belőlem kijön, és akkor egy ilyen módon kell megvizsgálnom magamat, hogy vajon ez a hajlam, amit azt mondjuk, hogy is mondja Rav. Tehát ez a vízió nem jó, oké. Mi? Nem. Remény. Nem, valami, amit képes vagyok elképzelni magamnak, valami, ami nagyon-nagyon, na mindegy, hagyjuk. Tehát valami, ami nagyon, tehát mint a szívünk reménye, vagy egy vágy. Én leellenőrzöm magamat, hogy vajon én valóban azt akarom, hogy ez megtörténjen, hogy valóban akarom, hogy ez megtörténjen velem, hogy megkapjam ezt az állapotot. Tehát, hogy meg kell próbálnom elképzelni, meg kell próbálnom lemérni mindegyes alkalommal, hogy vajon én valóban, hogy ez a remény benne van, hogy ezt valóban akarom-e, hogy ez az imám, ez őszinte, ez, hogy ez az állapot az valóban olyan magasztos, hogy mint egy állam, amit rettetesen akarok, hogy ez megtörténjen valam. Oké. De akkor itt valami címzetnek kell lennie, nem? Hogy az imámat valakihez címezzem. Nem. Ez egyszerűen, magyarabb, ez csak a szívemből jön. Én valamit akarok. Ez valahogy ez kitör a szívemből, és megjelenik. Ez egyszerűen kitör a szívemből, ez az
paradigma, akár címzet nélkül is, mondja, a nélkül, hogy címeznénk valakinek, mondja Benzi. Igen, létezik ilyen vágy a szívben, nem? Amikor engem ez nagyon érdekel, hogy én egy olyan állapotban éljek, ahol én valóban adakozott cselekedeteket végzek mások számára, és ez jó nekem. De nem az, hogy én jó nekem, és ezért csinálom az adakozást, mert hogy jó nekem, hanem én adakozási cselekedeteket végzek, és ez a tény, hogy végzem azt, az jó nekem, anélkül, hogy esetleg kapnak valamit, hogy legalább valami ilyesmi. Tehát ez egy nincs messze, ez itt van, nekem nincs szükségem ez, hogy kapcsolatban legyek a Teremtővel, nincs szükségem erre semmihez, hanem csak az, hogy lássam, hogy mekkora mértékben haladok legalább, hogy magasra értékeljem az adakozást, hogy ezt elképzeljem, hogy ez egy valóban egy jó állapot, és ez még nem a valódi adakozás, nyilvánvaló, ezt csak elképzelem, ez egy illúzió a megszerzés iránti vágyamon keresztül, de mégis ez már valahogy közelebb visz minket. Oké, mondja Benzi, tehát akkor én elérhetem, amit te mondasz, anélkül, hogy ezt beirányozzam a Teremtő felé, tehát képes vagyok egy ilyen vágyat elérni Teremtő nélkül. Hogyha a Teremtő fele, akkor az már a csoporton keresztül, mi nem képzelhetjük el a Teremtőt a csoport nélkül, mert akkor vallássá tesszük azt, vagy valami bálványimádásra nincs Teremtő a csoporton kívül. Ez az a probléma, amit Ábrahám, amikor összetört az összes bálványokat, összetört a bálványokat apja boltjában, mindenféle formákat, mivel mind ez a háború, ez abból a tényből származik, hogy a Teremtő az mint hogyha csoporton kívül lenne, az a bálványimádás. Tehát a Teremtő csak a csoporton belül van. Ez a bálványimádás. Ez nem az, hogy megszerzek az adakozás szándékával, nem. Hanem a legfontosabb az, hogy én a Teremtőt valahogy máshol képzelem, mint a kapcsolaton keresztül. Teremtő, mint hogyha egyedül elképzel, hogy képes a Teremtő személyesen fordulni, mint hogyha én és a Teremtő léteznénk párban, és hogy nem pedig a csoport központján keresztül, ahol én felfedem őt, ahol akarom, hogy egyetem megjelenjen. A Teremtő csak a csoport központjában jelenhet meg, bárhol máshol képzelem, ez egy bálványimádás. Nekem az edényen belül kell felfednem a Teremtőt. Nekem el kell képzelnem őt, csak is az edényen keresztül, az edényen belülről. Mert egyébként az csak valami szellem, valami valóban csak egy bálványimádás, nincs egyéni Teremtő. Ez a különbség a kabala bölcselete és a vallás között. Nincs egyéni ima, nincs egyéni fordulás a Teremtőhöz. Mint amikor elképzelünk valamit, hogy én nekem valami személyes kapcsolatom valamivel. Ennél fogva, amikor mi megnyitjuk az ima könyvet és elkezdjük olvasni, az összes ima, az összes kérés, a zsoltárok, a mondatok, minden az csakis a csoport összeolvasztásáról beszél, ilyen vagy olyan módon annak érdekében, hogy felfedezzük a Teremtő különböző megjelenési formáit a csoporton belül. Még az ima könyvben is csak erről olvasunk. Oké, még? Tehát az adakozásról kérdeznék, mondja Roy. Mit jelent az, hogy adakozás a másiknak a cselekedet, vagy a szándék, amely a cselekedet tetején van? Mi az adakozás? A cselekedet, vagy a felette levő szándék? A szándék nyilvánvalóan, de a szándéknak bele kell öltözni egy cselekedetbe, de a szándék a fontos, a szándék a fontos. Amikor legalább azt élvezem, hogy van valami szándékom, és boldog vagyok, hogy egy ilyen szándékkal valahogy, és egy olyan hajlamom van, egy ilyen álmom van, hogy ez megtörténjen, hogy esetleg egy nap én képes leszek ebben élni, és képes leszek ilyen cselekedeteket végezni, képes leszek adakozni másoknak, és hogy ez lehetséges lesz, hogy én valóban végrehajtsak egy ilyen cselekedetet.
de valóban az egész végrehajtás az a szándékon keresztül megy, mert végül is semmi más nem marad, csak a szándék. Mi láthatjuk, hogy az emberiség hogyan halad a szándék fele a cselekedetekből. Az anyag szép lassan eltűnik, mi elkezdünk nyomtatni dolgokat a háromdimenziós nyomtatókban, hamarosan képesek leszünk mindent enni, mit tudom én, valami keverékből, hogy csak anyagokat összekeverünk, elemeket összekeverünk, és minden egyre inkább az összes forma anyag eltűnik, és bár úgy tűnik számunkra, mintha mi látnánk köveket, meg vasat, meg konkrétot, cementet, mit tudom én, ilyen dolgok. Egyre kevésbé fontos az anyag, az kezd eltűnni, tehát ugye nem lesz szükségünk arra a csirkére, amikor mit tudom én eszünk, hanem majd kapunk helyette valamit, valami port, vagy valami kis keveréket, a laboratóriumból kapunk valamit, azt tesszük a sütőbe, és így történik majd. Ez nem... Mi haladunk egy olyan állapot fele, ahol a szándék, a szellemiség az, ami mindent eldönt. A szellemiség, a gondolatok, a vágyak. Kérdés. Ez a szándék hozzáadása cselekedethez. Ez valami egyén, amit mindenki csinál egyedül, vagy ez valami olyasmi, amely a közösségben él, vagy a közösségnek a közös szándéka. Én nem hallom, hogy mindent azt mondja. Tehát a szándék az vajon az valami egyéni, vagy egy kollektív szándék, egy csoport szándék. Raf, hogyha mi azt akarjuk, hogy ez a teremtő fele menjen, akkor az csak is egy csoportos munka, mert egyébként a teremtő nem hallja meg, hiszen egy mindnyának kell lennie, egyébként nincs ima, hogyha nincs mindnyán. Roy, tehát a szándék és az ima az nem ugyanaz, nem? Raf, az ima kifejezi a szándékot. Az ima az kifejezi a helyes szándékot. A szándék az valami olyasmi, ami... Nos, a személy szándéka, tehát ez egy bizonyos irány. De annak érdekében, hogy ezt kifejezzük, nekünk... Nos, ez olyan, mint a Beth Shar Kavanot, tehát a szándékok kapuja, vagy a Szidur, az imakönyv. Tehát nagyon sok szavat és cselekedetet kell hozzátennünk, de a szándék önmagában az bele kell, hogy öltözzön, hogy ez interpretálva legyen valahogy, tehát hogy ez valamiben megjelenjen. Ennél fogva sok levél, vagy betű, talán bocsánat, betű van, meg a gematria, a számértékek, a betűknek a számértékei, igen. Oké, tehát annak érdekében kérdés, annak érdekében, hogy megmaradjunk ebben a munkában, és hogy nem meneküljünk el, és hogy a helyes szándékot az egyik a cselekedet, akkor mi hozza létre a közösségben ezt a dolgot, aminek megvan a helyes szándéka, amely a cselekedet fölött ül. Még egyszer kérdezi Roy, tehát a közösség hogyan érheti el azt az állapotot, amikor a szándékok megjelennek a cselekedete felett, tehát hogy mindenkinek meg fizikai cselekedetről beszélsz? Igen, mondjuk az, hogy terjesztésre megyünk, és a leckére jövünk, vagy érkezünk, azt mondod, hogy végtelen cselekedetünk van, és az, ami hiányzik, az a szándék, és hogy mi mindig elmenekülünk a cselekedetbe, hogy ne kelljen foglalkozunk a szándékkal. Tehát ezt kérdezem. Mondjuk azt, hogy mi nem teszünk hozzá plusz cselekedeteket, hanem megtartjuk a cselekedetekünkkel, most rendelkezünk, hanem a szándékot adjuk hozzá. Tehát ez a munkához hozzátesszük a szándékot. Tehát akkor mind múlik, hogy hozzátesszük a szándékot a cselekedeteinkhez. Rav, ez a mozgás a szívben. Mit akarsz? Mi a kérdés ebből? Hogyan stabilizáljuk a szándékot? Mindezek a dolgok, amiket összekapcsolunk, a szív mélyéről, amikor a mértékben egy szándékban legyünk, egy irányban, egy reményben. Nincs miről beszélnünk itt. Mi inkább egy másik 30-40 cikket akarsz elolvasni, hogy lássad, hogy ez nem olvastad még el ezt több ezerszer. Menjünk tovább. Sáj, mit akarsz?
az ego, amikor felébred és megérti, hogy, hogy az adakozás valami profitot a számára, oké, persze, ebben is, hogy kapunk ebből valamit, oké. De itt, mintha valami csillag lenne mellett, mintha apró betűvel, hogy ki az, aki a szükségleteimet megadja, hogyha 24 évet adakozok. Nem, ti dolgozhattok, és aggódtok, munkátok van, a családdal vagytok, és megtettek mindent, mint a többiek. A kérdés az, hogy mekkora mértékben ébredtek föl a korporális cselekedetek fel a helyes szándékkal, hogy adakozok a többiekkel, de semmit nem kell itt megérteni, vagy valami fizetséget küldeni, mit tudom én, valami számlálásra, vagy valami adakozásra átadni. Nem. A legfontosabb cselekedetünk az a szándék. Semmi nem hiányzik a világban, csak a helyes szándék. Ahogy beszéltünk az oktatásról is, hogy a világnak nincs szüksége arra, hogy megváltoztasson bármit is. Hogyha az emberek elkezdenek megváltozni, a közöttük lévő kapcsolatot helyesen építik, akkor minden esetre akkor elkezdik látni, hogy a világ megváltozott, hogy a helyzet megváltozott, a világ megváltozik, hogy egy olyan szakadék van a különböző osztályok között, minden csak is a szándékon múlik, és igazából semmi más nem kell változtatnunk, csak a szándék, és a szándék megváltoztat minden. Kérdés. Én nem vagyok képes látni, hogyan élhetünk az adakozásban, és hogy hogyan megyünk dolgozni, hogy mit tudom, hogy nem megyünk egy étterembe. Miért nem egy luxus étterembe, te majd az ilyen dolgok eltűnnek, és minden csak azért jön, hogy az egódat stimulálja. Ma eltűnnek ezek a dolgok, hogy luxus étterem, meg ilyen luxus dolgok, ezek eltűnnek, mert nincs szükség rájuk. Még egyszer.